Jelentős CNN Time magazin által készített felmérés szerint az amerikaiak 80%-a hiszi, hogy léteznek UFO-k. És 50%-uk hiszi, hogy az idegenek embereket rabolnak el. Eddig több mint 1 millió UFO rablást jelentettek. Tudom, hogy fognak még másokkal is beszélni, akiket elraboltak, és ők is a félelmükről fognak mesélni. Ez a félelem soha nem múlik el, soha. Életünk végéig velünk marad. Van valami, aminek el kellene végre jutnia az emberekhez, mert ha ez nem történik meg, akkor passzívan, tehetetlenül, ölbetett kézzel tudják csak figyelni, ami velük történik, nem tudván, hogy pontosan mi is az. Nem kívánom, hogy bárkinek az élete során azon kelljen végigmennie, amin nekem kellett. Több tízezer földön kívüliek által elrablott személyről hallottunk az évek során a világ különféle tájairól. Az elrablások valósak, valós UFO-k általi fizikai események, melyek akár milliókat is érinthetnek. A minisztériumban a földön kívüliek általi elrablással hozzáfordulók úgy 90%-a maximálisan és minden tekintetben őszinte. Valaki elvitte a fiamat, és mutatott neki dolgokat, csinált vele valamit, és szeretném tudni, miért. Ha valóban valamilyen nem emberi intelligencia lép velünk kapcsolatban valamiféle nem emberi technológiával, akkor az az emberi történelem legnagyobb eseménye. Az egyik leghíresebb felvett UFO-rablás 1975-ben történt Arizonában. Travis Walton, Mike Roger és 5 favágó épp az erdőn át tartottak haza, amikor valami UFO-nak látszó tárgyat pillantottak meg a fák mögött. Nos, hazafelé az erdőben történt. A srácok azt kiabálták, állítsam le a teherautót, mert láttak valamit jobbra előttünk. Miután átjutott a platánfák között és jobbra néztünk, ott lebegett valami úgy 6 méterre a föld felett, és úgy 30 méterre az autótól. Valami nagy fényes tárgy. Travis persze azonnal kiszállt és odarohant, pontosan a lebegő tárgy alá. Azt hittem, hogy ha közel megyek hozzá, akkor majd elrepül vagy felszáll. Gyere már vissza! Ez meg mi? Fogalmam sincs, mi lehet. Kezdtem megijedni, ezért úgy döntöttem, elfutok. Ám mikor felnéztem, bum, valami belém hasított, mint egy hatalmas csapás. Olyan bizsergetős, megrázó érzés volt, majdnem elájultam. Hátrafordultam, hogy lássam, honnan jön a fény, és akkor látom, hogy Travis a levegőben repül. Egy pár méterrel távolabb landolt attól, ahol állt. A hátára érkezett a földre. Úristen! Mi a fene volt ez? Azonnal el kell húznunk innen! Meghalt! Úristen! Menjünk innen! Menjünk innen! Meneküljünk! Nagyon megijedtem, halálra rémültem. És közben a srácok a hátsó ülésen csak azt kiabálták, hogy húzzunk végre el. A gázra tapostam és elmentünk. Travis elmondása szerint a következő dolog, amire emlékezett, hogy egy nagy sötét szobában van, egy fémasztalon fekszik, és idegenek veszik körül. Kiakadtam, hisztérikus rohamot kaptam, és kiabálni kezdtem. És akkor jött rá, hogy a csészehajón belül van? Igen. Az biztos, hogy nem kórházban voltam.
Milyennek írná le ezeket az idegen lényeket? Tulajdonképpen humanoid lények voltak, 2 karral, 2 lábbal, de a fejük nagyobb volt, mint a miénk, és haj nélküli. A bőrük pedig halványzöldes, fehér színű volt. Travis úgy emlékezik, hogy egy hatalmas szerkezetet helyeztek fölé, amelynek segítségével a szeméből távolítottak el folyadékot. Az eltűnését követő napokban Travis Walton története az újságok címlapjára került Amerikában. Az erdő alapos átvizsgálása ellenére semmilyen bizonyítékot nem találtak a történet igazolására. A rendőrség azt hitte, hogy a csoport megölte Travist és megszabadult a hullájától. Mike és a többiek azonban mind megfeleltek a poligráf teszten is, és ragaszkodtak ufós történetükhöz. A többiekkel a teherautóban meg voltak róla győződve, hogy ufót láttak, és az ragadt el Travist. Biztosak voltunk benne, hogy ufót láttunk. Teljesen meg voltunk erről győződve. Sőt, nem csak egy valamilyen azonosítatlan repülőtárgy volt, amit láttunk, hanem egy nagyon is valódi, létező repülőtárgy. Nagyon közel volt, és örökre beégette magát az emlékezetembe. Később, amilyen misztikusan távozott, Travis a város szélén tért magához, nem messze attól a helytől, ahol az UFO magával ragadta. Kábultan és zavartan ébredt. Mennyi ideig volt távol? 5 nap és 6 órát, meg valahány percet voltam távol, bár este, amikor visszatértem, nekem olyan volt, mintha csak kis időre tűntem volna el. Travist és a 6 férfit intenzív teszteknek és kivizsgálásoknak vetették alá. Bár a történetük őrültségnek hangzott, senki sem tudta rájuk bizonyítani a félrevezetést vagy csalást. Magam is eltöltöttem egy napot Travisszel és Mike Rogerssel. Travis átment a hazugságvizsgáló teszten, a története következetes. És rajta kívül ott volt még 5 másik ember, akik szintén látták a történteket, noha csak részben, és akik szintén átmentek a teszten. A története szilárd, sosem változott. Én magam meglehetősen meggyőzőnek tartom. De mi történhetett valójában Travis Waltonnal azon az estén 1975-ben? Állj meg! Ott van valami! Mit láthatott a többi favágóval együtt az erdőben? Hová tűnhetett Travis Walton arra az 5 napra? Mit szólnak az olyan megjegyzésekhez, mikor azt mondják, hogy ez a 7 favágó csak kitalálta az egészet? 7 ember ugyanazt látja, és több mint 2 évtizede ragaszkodnak a történetükhöz. Mindannyian alávetettük magunkat poligráf vizsgálatoknak. Igen, így történt. Nem csak egy poligráf vizsgálatnak. Nem, a szkeptikusok mindig valami új teóriával álltak elő, amik a tesztekkel mindig abszurdumnak bizonyultak. Volt még egy érdekes tény, amit akkoriban nem hoztak nyilvánosságra. A csoport aznap este viselt ruháin és sisakjain sugárzástesztet végeztek. A Geiger-Müller számláló abnormálisan magas sugárzást mutatott ki, a 10-es skálán 6-os erősségűt. Ha a történetük valóban kitaláció vagy valamiféle tömeges hallucináció volt, akkor mivel magyarázható a sugárzás? Teljes mértékben meg vagyok róla győződve, hogy Travis Waltont valóban elrabolták. A története következetes, és miután utána jártam a hangos negativisták ellenvetéseinek, és nem fogadtam el azokat vakon, a megszokott módon nem bizonyultak valósnak. Biztos vagyok benne, hogy az igazat mondja Michael egyetemben, mert ezt támasztják alá a kiegészítő vizsgálatok is, így a poligráf teszt is. Az UFO elrablások valódiságát megkérdőjelező vita évtizedek óta tombol. Az áldozatok számára a tapasztalatok elevenek és félelmetesek, és sokan fizikai interakcióról is beszámolnak az idegenekkel vagy az űrhajójukkal.
A szkeptikusok szerint azonban, amit ők tapasztalnak, az nem más, mint egy súlyos alvási rendellenesség. Minél több elrablási történetet hallok, különösen olyanokat, melyek az áldozattal este az ágyában fekve álmában történnek, annál több hasonlóságot fedezek fel azok és az úgynevezett alvási paralízis között. Az alvási bénultság meglepően gyakori, az emberek 30%-át érinti. Ha álmodunk, egyfajta paralízisben vagyunk, ám ez a bénultság már jóval azelőtt megszűnik, hogy felébrednénk, ezért nem is tudunk róla. Ezt a bénultságot gyakran kíséri zümmögő, zúgó hang. Olyan érzés, mintha repülnénk, vagy lebegnénk, vagy elragadtak volna minket. Hátborzongató, libabőrös érzések a bőrön, és mindemellett annak illúziója, mintha valaki lenne velünk a szobában. Aztán a bénultság valahogy hirtelen megszűnik, és megkönnyebbülünk. Most már maga is látja a hasonlóságot az elrablások és az alvási paralízis között. Szerintem sok rablás nem más, mint elhúzódó alvási bénultság. Az a tény, hogy ezek az áldozatok nem mind álmukban tapasztalják a történteket, és igen, létezik alvási bénultság, és talán akik alszanak, azok tapasztalatainak egy része valóban paralízis. Ám ha valaki az ágyában ülve olvas, és hirtelen egy vakító fény áramlik a szobájába, amitől lebénul, az vajon mivel magyarázható? Mi a magyarázat azok számára, akik vezetés közben tapasztalják ezt? Ők biztos nem alszanak, és sokszor nem is egyedül élik át. Így lehetetlen, hogy csak fantáziáljanak, hiszen szemtanúik is vannak. Ez teljességgel hihetetlen. Valami nagyon nem stimmel. Az emberek azt mondják, hogy az UFO-k rabolják el őket. Ez első ránézésre bizonyíték a mentális instabilitásra, és ez így van már sok éve. A jelenség tanulmányozásának első 20-30 évében nem tettünk mást, mint hogy kerestük a mögöttes pszichológiai vagy pszichiátriai okot arra, hogy vajon miért történik ez. Azt hittük, nem lehet más az ok, mint pszichológiai, hiszen az, ahogyan történik, fiziológiailag lehetetlen. Kiderült azonban, hogy nem pszichológiai és nem pszichiátriai, de az emberek elmondásai alapján nagyon is valós. Véleményem szerint itt nem másról van szó, mint egy fiziológiai kizsákmányolás programról, melyet az egyik faj végez a másikon. ...1985. decemberében Whitley Strieber, az író, rémisztő UFO elrablás áldozata lett New York állambeli faházában. Tapasztalatairól bestseller könyvet írt Idegenek áldozata címmel, amelyből később híres filmet is készítettek. Van ott valaki? Felébredtem, mert éreztem, hogy valami nagyon nincs rendjén, mintha valaki lenne a házban. Mikor kinyitottam a szemem, ijesztő alakok vettek körül. Zömök figurák, tipikus kék, nyurga alkattal, hatalmas fekete szemekkel és keskeny, pofaszerű arccal. Először azt hittem, hogy ez nem lehet más, csak rémálom. Ezért próbáltam felébredni, de sehogy sem sikerült, mert valójában már ébren voltam. Mindenfélét műveltek velem. Egy tűt szúrtak a fülem mögé a fejembe, amitől a szemem mögött hirtelen villanást éreztem, és elájultam.
Az évek során rengeteg áldozat számolt be szokatlan bámuló folyamatokról, mikor az idegen direkt a szemükbe bámul egy pár centiméter távolságról, vagy éppen olyan közelről, hogy a homlokuk összeér. Ilyenkor valójában az történik, hogy az idegen valamiféleképpen rákapcsolódik a látóidegükre, a látóideget használva idegi pályaként. Ezáltal pedig képes behatolni az agyukba és stimulálhatja vagy enerválhatja bármelyik pályát. Ennek segítségével adatokat nyerhet ki belőlük, vagyis megnézheti, milyen emlékeik vannak, vagy éppen miket csináltak az elmúlt hetekben. Ha akarnak, adatokat be is vihetnek. Kiválthatnak érzelmi válaszokat bármilyen folyamatra. Látszólag teljesen irányításuk alá vehetik az adott személyeket. Hogy mi történt a faházban, az a mai napig rejtély. Strieber fenntartja, hogy valós élmény volt és nem álom, és kiemeli, hogy az elmúlt 4 évben 19 további személy jelentette, hogy ugyanott idegeneket látott. Az UFO-rablások a testen kívüli élmények egyik formája is lehet. Ez egy olyan módosult tudatállapot, melyben azt hisszük, a megszokott világunkban vagyunk, pedig valójában minden csak hallucinálunk. A leggyakoribb példa erre a hamis ébredés, mikor azt álmodjuk, hogy felébredtünk. Ilyenkor minden tökéletesen normálisnak látszik, aztán hirtelen ráeszmélünk, hogy mégiscsak álmodunk, és csak ezután ébredünk fel valójában. Milyen érzés újból emlékezni a történtekre ennyi év után? Olyan, mintha csak most történt volna. Olyan elelven, mint akkor. Sosem fogom elfelejteni, egy pillanatra sem. Beleégett az emlékezetembe. Nagyon jól emlékszem rá. Többször is találkoztam Whitley Strieberrel, és teljes mértékben meg vagyok róla győződve, hogy maximálisan őszintén számol be élményeiről. Kétségkívül keresztül ment valamiféle különös tapasztalaton. Hogy az földön kívüli volt-e vagy sem, nem tudom. De abban sem vagyok biztos, hogy ő egyáltalán így kategorizálná-e. Ám kétségkívül idegennek tekinthető abban az értelemben, hogy számunkra az. És hiszem, hogy Whitley és a hozzá hasonló emberek mind valami különös dolgot tapasztaltak. Szeretném bemutatni Ent és Whitleyt. Whitley olyan élményekről szeretne beszámolni. Az Idegenek áldozata című filmben bemutatott csoport egy valós elrablottakkal foglalkozó csoportterápián alapult, amelyet Bud Hopkins vezetett New Yorkban, és amelyben az elmúlt 35 évben minden héten részt is vett. Van egy kérdés, amit minden áldozat feltesz magának. Miért én? Ezt akarja tudni mindegyik, ám erre nincs válasz, fogalmunk sincs. Egy dolgot azonban biztosan tudunk, ha valakit elrabolnak, és ez az eset életük során többször is megismétlődik, mintha valami nagy kutatás önkéntelen résztvevője lenne, akkor, mikor az a valaki eléri a felnőttkort, és gyerekeket hoz a világra, nagyon valószínű, hogy az utódok egyike legalább hasonló élményeket fog átélni, vagyis mintha az idegenek az egész genetikai vonalat lekövetnék. Minden péntek este körülbelül 10 ember gyűlik össze Hopkins házában, hogy megosszák egymással a tapasztalataikat. Sokak számára ez elengedhetetlen támogatást jelent a trauma leküzdésében. A fejem az ágyban a rossz irányba nézett, és még a farmerem is rajtam volt. Rémisztő volt. Aztán mutattak valamit egy vásznon. 2 kis szürke figura vezetett oda a vászonhoz, vézna, szürkésbőrű alakok. Aztán ráeszméltem, hogy fel kell ébrednem. Nagyon sürgősen fel kell ébrednem, mert ez az egész nem tetszik. Aztán felriadtam, és megbénulva, embriópózba gubózva ébredtem az ágyban, a kezemet így görcsben tartva. Paralízisben ébredtem, de a szememet tudtam mozgatni. Vakító kék fényt láttam. Aztán láttam egy fényt, ami nagyon szimmetrikus, körkörös alakú volt. Valamiféle gömb.
Abban a pillanatban olyan érzés támad bennem, mintha valaki más is lenne a szobámban. Akármi is volt, valódi volt. És nagyon félelmetes. Véleményem szerint az UFO-rablások jelenség lényege az, hogy egy innen, vagy akár máshonnan származó idegen intelligencia erőszakosan, érzésem szerint akaratuk ellenére interakcióba lép az emberekkel, egy sorkísérlet formájában. A beavatkozások pedig nagyon nyugtalanító képet festenek. Nevezetesen azt, hogy valakik szórakoznak velünk. Az egyik legdrámaibb Hopkins által vizsgált elrablás 1989-ben történt New York városában. 1989. november 30-án lefeküdtem aludni, és egy szokatlan zsibbadást kezdtem érezni, ahogy terjedt a lábujjaimtól a lábamra. Úgy éreztem, nem vagyok egyedül. Féltem kinyitni a szememet, ezért eleinte csukva tartottam, viszont meg akartam védeni a családomat és magamat, végül is csak kinyitottam. Ekkor megláttam egy fura kis lényt az ágyam lábánál. Nagy fekete szeme volt, szürke volt és nemevilági. Nagyon megrémültem. Olyan furcsa volt. Szinte beleremegtem. Azt hittem, menten szívrohamot kapok. Őszintén mondom, nagyon megijedtem. Lindát bemutatták Budnak, aki regressziós hipnózissal kezelte. A kezelések alkalmával a történtek bizarr részleteire is fény derült. Az ablakon kívül találtam magam 12 emelet magasságban a levegőben, és nem tudtam lélegezni. Alig tudtam levegőt venni, és úgy éreztem, mintha a szemem be volna ragadva a szemgödrömbe. Nem tudtam mozgatni, csak is egyenesen előre néztem. A testem kékes-fehér színben úszott, valamilyen füstben, csak ennyit láttam. Aztán úgy éreztem, mintha valamilyen láthatatlan lifttel vinnének az űrhajóba. Mintha utaznék. Ezután pedig bevittek egy orvosi kinézetű helyiségbe, ahol levetköztettek és ráültettek egy asztalra. Akkor úgy 4 figura állt körülöttem, és mindannyian engem kezdtek vizsgálni. Ebben a témában az a különösen érdekes, ahogy abban is, mint amikor valami drámait látunk, vagy tapasztalunk, vagy éppen csak olvasunk róla, hogy azonnal ráeszmélünk, hogyha ez igaz, akkor ez az emberi történelem egyik legnagyobb híre. Ha valóban valamilyen nem emberi intelligencia lép velünk kapcsolatban valamiféle nem emberi technológiával, akkor az az emberi történelem legnagyobb eseménye. Nem tudom elképzelni, hogyha valaki ilyet tapasztal, akkor az nincs rá mély hatással, vagy nem akar alaposan utána járni. Az UFO elrablást vizsgálók szerint aznap este több szemtanú is igazolta, hogy láttak egy lebegő UFO-t az áldozatháza mellett.
Találkoztam Lindával, és ő egy nagyon is józan ember. Az ő esete azért is különleges, mert sok szemtanúja volt, akik mind látták az űrhajót a lakása közelében. Elképesztő, mikor Bud megmutatja, miket rajzoltak ezek a tanúk. És ezek azok a dolgok, amiket nyilvánosságra kellene hozni. Hogy mindenki megtudja, az elrablások nem feltétlenül mindig akkor történnek, amikor egyedül vagyunk. Ez bármikor, bárkivel megeshet. Nagyjából 620 különböző személyt vizsgáltam meg, és sokukkal számos kezelést is végeztünk. Az esetek egy részében talán 5, 6, 7 vagy 10 elrablási tapasztalaton mentünk végig, és emellé még értesültem vagy 4000 másikról, írásban, telefonon, személyesen vagy leírásokban. Persze nem volt időm mindegyiknek utána járni, de a számok így is megdöbbentőek. Sokan mesélik, hogy felemelik őket a házukból, legyenek éppen a kanapén, a konyhában vagy bárhol. Igen gyakran csukott ablakon keresztül. És amikor rákérdezek, hogy teljesen biztosak-e abban, hogy az ajtó vagy az ablak zárva volt, nem nyitották-e esetleg maguk ki, mindegyik áldozat meggyőződve mondja, hogy biztos. Na most, ha ez pszichológiai probléma lenne, akkor azt állítanák, nyitva volt, nincs gond. Ám a legtöbbször azt látom, hogy félve kérdezik, hogy más is számolt-e már be ablakon keresztüli áthatolásról, állít-e ilyen képtelenséget. Mit gondolna, ha a maga ismerőseivel is megtörténne ez a környéken? Mit szólna hozzá, ha ezt mesélnék egyszer? Milyen lenne a reakciója? Hogyan reagálna? Valószínűleg nem hinném el. Szkeptikusan fogadnám a hírt, és nem várok külön reakciót mástól sem az én történetemre. De én tudom, mi történt velem. A szkeptikusok egyik fő vitapontja Linda Cortil UFO elrablási esetével és az egész jelenséggel kapcsolatosan, hogy gyakran hipnózissal tárják fel az esemény emlékeit. A kritikusok szerint ezzel az áldozat manipulálható, és egyes esetekben akár az egész elrablási eset létrehozható. Fontos állomáshoz érkeztünk. Most kérném, hogy írja le, mit lát maga körül. Vegyen pár mély lélegzetet, és... Képzeljük el, hogy valaki mély, traumatikus alvásparalízist él át. Képzeljük el, hogy felébred erre az éjszaka közepén. Nem tud mozdulni, nem tud kiáltani. Úgy érzi, hátborzongató ujjak futkároznak rajta, és van még valaki a szobában. Zümmögő, zúgó hangot hall, és később, mikor felébred, ez már mind nincs. Mire gondolhat az illető? Tisztában vagyunk vele, hogy a hipnózis elősegíti a fantáziálást, és nagyon sokan éppen idegenekről fantáziálnak. Különösen, ha olyan terapeutához fordulnak, aki idegenekkel kapcsolatos esetekkel foglalkozik. A hipnózis alatt a képzelet lép akcióba, és ha a regressziót többször is megismételjük, az könnyen beépül a memóriába. Ennek következményeképpen pedig az emlékek annyira élénkek és színesek lesznek, hogy az illető teljesen elhiszi, hogy őt valóban elrabolták. Pedig nem így történt. Valamiféle űrhajóban vagyok. Csillagtérképek vannak a falon mindenfelé. A hipnózis a szkeptikusok vesszőparipája, mert igen gyakran használják a módszert ezen a területen. Ráadásul a hipnózissal könnyű visszaélni. Ha egy okos kérdező képes valakit normális beszélgetés alkalmával bizonyos irányba terelni, ahogy megfigyelhetjük ezt az ügyvédek esetében, de akár hétköznapi embereknél is, bárkit könnyedén megvezethetnek, eltéríthetnek, vagy megváltoztathatják álláspontját, és már is egészen másképpen fest a történet. Hipnózis alatt pedig ezt különösen könnyű elérni. Szégyellem magam. Miért szégyelli magát? Meg vagyok rémülve. Ez teljesen normális reakció, ha valami szokatlant vagy rendellenest látunk. Nem értem, mi történik.
A normális memória úgy működik, hogy minél többször mesélünk egy adott történetet, annál inkább az elmeséltekre fogunk emlékezni, mint a valós történetre. És a legextrémebb esetekben ez hamis emlékek kialakulását okozza, ahol az emlék teljesen valódinak tűnik, noha igazából az illető hozta létre története többszöri elmesélésével. Olyan tárgyat láttunk, amit nem tudtunk azonosítani. Lebegett az égen, az alakja kerek volt, a színe pedig ezüstös. Bár amikor megcsillant rajta a nap, úgy tűnt, mintha valami kék is lenne benne. Vajon az áldozatok tényleg azt tapasztalják, amit mesélnek, vagy csak képzelegnek? Leah Haley azt állítja, hogy őt többször is elrabolták az idegenek a floridai Gulf Breeze otthonából, hogy aztán valamiféle űrhajóra vigyék. Több könyvet is írt a témában, és ma előadásokat tart az elrablásokról világszerte. Bár emlékeit kizárólag hipnózisban tudták feleleveníteni, fenntartja, hogy mindaz valóban megtörtént. Nem emlékeztem az esemény összes részletére, de arra igen, hogy egy intenzíven megvilágított szobában voltam, és egy asztalon feküdtem hanyatt. Arra is emlékszem, hogy az idegenek körülöttem álltak, és orvosi kísérleteket végeztek rajtam. Homogén fekete szemük volt, az orruk két kis lyuk volt, szájra pedig nem is emlékszem. Nem volt hajuk, sem fülük, és emlékszem, hogy valamiért nagyon nyugodt voltam. Nem féltem, de úgy éreztem, megbénultam. Nem tudtam volna felkelni és elmenni. Olyan voltam, akár egy kísérleti alany. Akárcsak más áldozatok, Leah is szenvedett az elidegenedéstől és csúfolódástól, amelyeket az eset nyilvánosságra hozását követően tapasztalt családja és barátai részéről. Mindezek ellenére kitart története mellett, és most azért kampányol, hogy ezt a jelenséget végre komolyan vegyék. Kirúgtak az állásomból, pedig nagyon szerettem. Mindezt azért, mert úgy éreztem, fontos tudatni az emberekkel, mi történt velem. Az idősebb lányom, aki 24 éves, megtagadott, mert nyilvánosságra hoztam az elrablásomat. A lányom azt mondta nekem, hogy soha többé nem akar felőlem hallani, és soha többé nem akar látni. Ő inkább gondol rám úgy, mintha meghaltam volna, mert úgy élte meg, hogy megszégyenítettem a családomat a nyilvánosságra hozatallal. Leah szerette volna bebizonyítani, hogy igazat mond, ezért beleegyezett, hogy az egykori FBI profilkészítő Paul Minor részletes poligráf vizsgálatnak vesse alá. A hadseregben dolgoztam, mint poligráf vizsgáló egészen 1978-ig. Majd átmentem az FBI-hoz, ahol vezető poligráf vizsgáló voltam 1978 és 87 között. Mikor otthagytam az FBI-t, saját vállalkozásba fogtam, és megalapítottam biztonsági cégemet, a Fairfax-et Virginiában. Szándékában áll valótlant állítani ez alatt a poligráf teszt alatt? Nem. Az egész valódinak tűnt. Akárcsak az, mint ahogy mi most itt ülünk, és tudatosan egymással beszélünk. Azt állítja, hogy idegenek rabolták el? Igen. Nagyon nehezen tudtam elfogadni, hogy valóban ez történik, és nem álmodom. Valótlant állít, amikor azt mondja, hogy idegenek nőgyógyászati vizsgálatoknak vetették alá egy űrhajóban? Azzal győzködtem magam, hogy nem juthattak be az idegenek a házamba, hiszen csukva volt minden ajtó és ablak. Mivel azonban annyira valósnak tűnt, még ellenőriztem is, hogy valóban mind csukva voltak-e. Tart attól, hogy elbukik ezen a poligráf teszten? Igen.
Nagyon idegfeszítő és stresszes poligráftesztet végezni. Mert ugye nem tudhatjuk, hogy egy gép milyen pontosan képes értelmezni a válaszokat. Mert ugye most én tudom, hogy az igazat mondom, de hogyan tudja ezt egy gép megállapítani? Hogy teljesített Lea a teszten? Átment rajta? A teszt eredményei azt mutatják, hogy Lea megtévesztett minket. Nem mondott igazat. És ez nem csak az én véleményem, ugyanis a számítógépben van egy program, melyet a John Hopkins University-n fejlesztettek ki, és melyben a táblázatokat magam értékeltem ki. Itt az áll, hogy jelentős megtévesztés volt tapasztalható. Ennek valószínűsége 99%, vagyis szinte biztos. Tehát azt mondja, hogy kétség sem fér hozzá. Nem mondott igazat? Kétség sem fér hozzá. Egyetlen olyan esemény vagy történés sincs, melyről Lea elhiszi, hogy valóban megtörtént vele? Egy sincs. Ha lenne ilyen, akkor a gép azt jelezné, hogy igazat mond. Itt pedig azt mutatja, hogy Lea nem hiszi el, de tudja. Vagyis ez az egész nem történt meg. Persze vannak olyan esetek is, hogy valaki teljes elrablási élményekről számol be, ám mikor a vele együtt tartózkodó tanúkat kérdezzük, ők azt állítják, hogy az illető fizikailag nem hagyta el a helyiséget. Vagyis az egész tapasztalat csak a fejében zajlott le. Tudjuk, hogy bizonyos esetekben valóban ez a jelenség, akkor szerintem a bizonyítás inkább azokat terheli, akik ennél erősebb dolgokat állítanak, hogy vannak emberek, akiket valóban elrabolnak, mert ugye nem minden esetben ez történik. Bár az UFO elrablási esetek nagy többségét az Egyesült Államokban jelentik, a jelenség világméretű. Csak az Egyesült Királyságban évente több ezer esetet regisztrálnak. A kormány részéről Nick Pope az ügyek kivizsgálásáért felelős illető. Igaz, hogy más kormányokban is dolgoznak emberek, akik hivatalos kutatást végeznek UFO témában, ahogy én is tettem a minisztériumban. Azonban legjobb tudomásom szerint én vagyok az egyetlen a világon, aki az UFO elrablások jelenségét kutatja hivatalosan. Mikor a minisztériumban dolgoztam, voltak, akik azt kérdezték, miért vesztegetem az időmet ilyen kutatással. A válaszom az volt, hogy azért, mert amíg léteznek emberek, akik ilyen jellegű tapasztalatokat jelentenek, addig nekem is kötelességem komolyan venni őket. Ha rémülten felhívnak, csapjam le a telefont. UFO! Még egy! Az egyik ilyen eset Peter és Diane Shepardé volt, akik egy hatalmas fényes UFO-t láttak vidéki házuknál. Ott előttünk az út túloldalán, a főút mellett az ég bal oldalán láttuk azokat az elképesztő fényeket. Több is volt belőlük, és valahogy az út bal oldaláról indultak, aztán elhaladtak előttünk, és végül jobbra. Az egész mezőt bevilágították. A fények úgy a fák koronájának magasságában voltak. Pirosan világítottak, de mintha a pirosakat valamiféle villanó-csillanó fények is körülvették volna. Hatalmas fehér villámokat is szórtak. Tessék, most jól látni. Teljesen ledöbbentünk attól, amit láttunk, a valóság darabjaira hult. Olyas valami történt, aminek nem kellett volna. Hogy létezhet ilyen? Mi lehet ez? Nagyon megrázó élmény volt, nem hittük el. Egy kicsit izgatott voltam, egy kicsit féltem, egy kicsit feszengtem a tárgy hatalmas méretei miatt. Elképesztő volt. Hihetetlen. Magát az alaptapasztalatot nem vitatnám. Gyakran az adott személy számára valóban úgy történt, ahogy leírja. A kérdés inkább az, hogy hogyan értelmezzük a történteket. Vajon csak igen erős és összetett hallucinációkról van szó, vagy mi történt? Tessék, itt egy élő példa. Ez bizony egy UFO, és itt van még egy.
Szintén bizarr eset volt Ann és Paul Andrewsé, akiknek Jason nevű fiát gyerekkorában rendszeresen elrabolták az UFO-k. Ilyenkor a házuk vadul rázkódni kezdett, erős fény áramlott be az ajtón és az ablakokon át, és Jason kiment a bejárati ajtón keresztül a kertbe. Ezután órákig nem került elő. A kezdeti reakcióm rémület volt. Fejvesztve rohangáltam a házban, nem tudtam, mit évő legyek. Hívjam a rendőrséget, mi legyen? Nem tudtunk más tenni, mint álltunk és kiabáltunk egymással. A második reakcióm düh volt. Dühös voltam azért, hogy ilyen történhet. Miért nem tehetünk ellene semmit? Hogy lehetséges ez? Jason is sokat mondogatta kiskorában nekünk, hogy utálja, hogy elviszik, és utál minket is, amiért nem állítjuk meg őket. Nagyon frusztráló és borzasztóan rémisztő, hogy megtörténhet ilyesmi az ember saját otthonában. Ott, ahol elvileg meg kellene tudni védeni a gyereket, ahol biztonságban van, és mégsem tehetek ellene semmit. Egyesek azt spekulálták, hogy mikor szürke kis alakokról számolnak be, akkor lényegében arról van szó, amivé az emberek alakulni fognak. Vagyis a jövőből érkeznek hozzánk nálunk evolúciósan fejlettebb emberek, és talán azért kísérleteznek velünk, mert így próbálják az emberi faj genetikus állományát feléleszteni. Ő maga mesélte, hogy ez történt vele. Éveken át mondta, hogy kis emberkék szokták elvinni. Úgy 4-5 éves korában kezdte. Azt mesélte, hogy bejönnek ezek a lények a szobájába, és hagyják, hogy velük menjen. Persze mi mindig megnyugtattuk, hogy a zárt ajtókon és ablakokon keresztül senki sem juthat be, és egyébként is megvédjük mindentől, mint ahogyan az bármelyik szülő tenné. De ő továbbra is csak állította, hogy ez történt vele. Valaki elvitte a fiamat, és mutatott neki dolgokat. Csinált vele valamit, és szeretném tudni, miért. Szeretném megállítani. Mindent összevetve, és ezt az álláspontot a minisztériumi munkám során alakítottam ki, kijelenthetjük, sőt, akár hivatalosan is kijelenthetjük, hogy igen, földön kívüliekkel van dolgunk, és az UFO elrablások jelensége fizikai értelemben valós. Mi folyik itt? Vajon valóban több ezer embert rabolnak el az UFO-k akaratuk ellenére? Valóban szörnyű vizsgálatokat végeznek az embereken az űrhajókon? A jelenség talán legegyedibb kutatója a brit tudós Albert Budden. Évek óta vizsgálja annak lehetőségét, hogy az UFO elrablások nem is valós fizikai események, hanem súlyos mentális reakciók, amelyeket erős elektromágneses sugárzásnak kitéve tapasztalnak egyes emberek. Érdekes módon az emberiség csak egy igen kis hányada olyan érzékeny, hogy érintse ez a jelenség, melynek hatására az egyén élénk, teljesen életszerű hallucinációkat produkál. Amit ezek a személyek valójában tapasztalnak, az nem más, mint az elektromos hiperérzékenységnek nevezett állapot. És ez a hosszú kifejezés azt jelenti, hogy ők érzékenyen reagálnak a környezetükben lévő láthatatlan elektromágneses sugárzásra. Valószínűleg úgynevezett forró pontokon élnek, ahol az elektromágneses sugárzás erősebb, mint máshol. Például elektromos vezetékek, rádióállomások, transformátorok, vagy földrepedések közelében, melyek közül az utóbbi egy olyan geológiai törés, mely elektromágneses mezőket hoz létre. Környezetünkben egy sor egyéb forrása is lehet az elektromágneses sugárzásnak. Egy helyi taxiállomás, helyi amatőr rádiós. Ezek mind képesek folyamatosan besugározni a házat. Budden kutatása szerint az elrablottak által leírt részletek kísértetiesen hasonlítanak azokéhoz, akiket erős elektromágneses sugárzásnak tesznek ki. Sokan arról számolnak be,
hogy úgy érzik, mintha lenne velük valaki a szobában. Ezt a jelenséget a jelenlét érzésének hívjuk. Aztán sokan azt állítják, hogy eltorzul az időérzékük. Ezt deszinkronizációnak nevezzük, és ilyenkor az egyén úgy érzi, mintha minden egy szempillantás alatt történne, mintha az idő meggörbülne. És még egy sor egyéb szimptomát is felsorolhatnék, amiket az erős elektromágneses sugárzás hatására tapasztalnak. Valósak lennének az UFO elrablások. Tényleg űrhajókba szállítják az embereket, és ott mindenféle bizarr vizsgálatot végeznek rajtuk. Vagy mindez csupán egy súlyos pszichológiai rendellenesség. Maguk az áldozatok nem kételkednek benne, hogy a jelenség valódi. Ugyanakkor a fizikai bizonyítékok nem elégségesek. Vagy éppen nem is léteznek. De összességében a jelenség emberek millióit érinti világszerte. És amíg meg nem találjuk az igazi okát, addig az elrablásos akták nyitottnak tekintendők. UFO. És ott van még egy. Úgy tűnik, hogy az elmélet lényege az, hogy ezek az UFO lények egyfajta evolúciós zsákutcába jutottak. Ez persze csak egy feltevés, bár szerintem elég valószínű, és ezért szeretnék felfrissíteni állományukat, ám ehhez valami primitívebb dolog is elég lenne annál, mint amit mi tudunk adni. Vagyis a folyamat értük van, nem pedig értünk. Fogalmunk sincs, hogy a program hová vezet, de sokan olyan esetekről és élményekről számoltak be, melyekben a lényeknek mintha emberi és földön kívüli vonásai is lennének. Nekem az a benyomásom, hogy az UFO-rablások nagy többsége valójában alvási paralízis. Az emberek bénulva ébrednek, mintha álomból kelnének, de félig ébren vannak és nem tudnak mozdulni. Az alvási paralízis összes fő szimptomáját megtapasztalják. A zümmögő, zúgó hangot, a fényeket, a jelenlét érzését, mintha valaki ott lenne, és innentől átveszi az agyuk az irányítást, és kiegészíti az egészet az UFO elrablásokra jellemző részletekkel. Jelenleg az a legnagyobb probléma a földön kívüli elrablásokra irányuló kutatásokkal, hogy a legjobb indulattal is csak egy kis csoportnyi amatőr foglalkozik vele. Pedig a kutatás előreviteléhez inkább arra lenne szükségünk, hogy bevonjuk az általános tudományt és a kormányokat. Szerintem az előrehaladáshoz erre a két szervre van szükségünk. Csak így tudunk elérni valamiféle áttörést. Borzasztó élmény az elrablás. Egy valóságos rémálom. De tudniuk kell az embereknek, hogy létezik. Valós fizikai esemény, mely emberek millióival megtörténik. És azon sem csodálkoznék, ha magának is lenne olyan ismerőse, akivel megtörtént, csak nem mesél róla.